tisztelt közönség, kedves vendégeink, tisztelt sportolók! Szeretnék gratulálni a mai mérkőzésekhez. Úgy gondolom, hogy egy nagyon színvonalas futballtornát láthatott a közönség, láthattunk, hiszen nagyon jó meccsek, nagyon színvonalas meccsek voltak, kiváló teljesítményekkel. Én csak gratulálni tudok, és nagyon örülök, hogy a sportszerűség, a fair play szellemében történtek a mérkőzések. Úgy szintén szeretném megköszönni a játékvezetőinknek, hogy igazán tehát színvonalas játékvezetést, szakszerű játékvezetést biztosítottak. Ez is fontos eleme volt a torna sikerének. Most pedig rátérünk a kiértékelésre. Az edzők szavazata alapján választottuk meg a legjobb kapust, legjobb játékost, és hát a legjobb gólövő, az pedig aki a meccseken legtöbb gólt rúgta. Most először a egyéni értékelésre térnénk rá. Tehát a legjobb kapus, a legjobb hálóőr Jurics Dánielet Mosonszolnokról. Edzők alapján edzők szavazata alapján a legjobb játékos Roboska Remélet címről. A gólövő lista élén sokáig gólverseny volt, mégpedig Bronz Csaba 4 góllal és Róska René 4 góllal az utolsó mérkőzésig az élen voltak, azonban az utolsó mérkőzésen Pintér Gergely 2 gólt bevált, így 5 góllal megnyerte a gólt. Ez drága lesz neked! Dicsérjük meg a Gergőt! A Réborba! Hát a torna negyedik helyét adta a csapat foglalja el. 1 pontot szereztek, 6-8-as gólát értek el. Köszönjük szépen! Ez az! A harmadik helyen a Mosonszolnoki csapat végzett, 3 pontot szereztek és 5-6-os gólát értek el. Gratulálok a teljesítményt! A második helyet megszerű játékkal a Pennedi csapat szerezte meg. 4 pontot szereztek és 6-6-os gólát. A torna első helyét pedig nagyszerű játékkal, azt hiszem, hogy kiváló edzővel, hiszen az edző nagyon jól állította össze a csapatot. A csapatok mindent megtettek a sportszerűség szellemében, hogy jó teljesítményt nyújtsanak. 9 pontot szereztek, valamennyi meccsüket megnyerték. Igaz, hogy minden szorosan, hiszen 3-2, 3-2-2-1-re, tehát 8-5-ös gólránnyal 9 szerzett ponttal az élen végeztek. Gratulálok az első helyre! Gratulálok valamennyi csapatnak, elsősorban gondolom, hogy győzött a sportszerűség, hiszen egy nagyszerű futballtornán lehetünk részt. Nagyon szépen köszönöm a csapatoknak, a felkészítő edzőknek, szakembereknek, hogy eljöttek. Nagyon szépen köszönöm a játékvezetőknek, és engedjék meg, hogy a szervezőknek megköszönjem, azoknak, akik a formát sütötték, gulyást készítették, megköszönjem szervezőknek, támogatóinknak, a szövetkezetnek, községünknek, Rózsafészségnek, Banyász Lászlónak, a vadásztársulásnak és mindenki, aki ezt a tornát támogatta. És engedjék meg, hogy a új elnökünknek átadjak egy csomagot, amit ugye Ferenyektől kaptam, de úgy gondolom, hogy a legjobb helyen a vezetőknek a kezében lesz, akinek megköszönöm a torna szervezését is, és jó munkát kívánok a továbbiakban, sok sikert a sportszervezésben.
Fotballag fra Norge har jobbet og stått på. De er på vei mot toppen, og verden skal forstå. De er best, og de skårer mest. Brasil, de danser samba, og Irland, de kan slåss. Tyskerne marsjerer, men hvem kan stanse oss? Ingen tvil, vi skal få dem til. Vi spiller for å vinne, og vi skal vise dem at vikinger fra Norge kan ta med seg en hjem.